legjobb hely. Tamás. Két kiváló iskola, Törökugrató és a Csiki Egyek iskola működik itt Gazdagréten, sőt Őrmező is itt van közel, és a Menyecsk utca iskola gyermekei is nagy örömmel fogják majd használni reményeink szerint a mielőbb elkészülő tanúszodát. 1200-1300 gyermeket érintő döntésről van szó. Én remélem, hogy jövő nyára legkésőbb elkészül a tanúszoda. 24 éve ígéri itt mindenki, hogy lesz tanúszoda gyermekeinknek. Most végre egy fontos állomáshoz érkeztünk alapkületételre. A kormányzat sportbarát kormányzat. Azt szeretnénk, hogy minden járásban legyen tanúszoda, minden olyan településen, ahol hiány van, azok a sportlétesítmények épüljenek meg, tornatermek, tanúszodák. Ez a program elindult. Erre most 2,3 milliárd forint áll rendelkezésre. Egyik fontos állomáshely lesz itt Gazdagrét. Két iskola van, plusz még az Őrmezei iskola, ez 1200-1300 gyermek, a kerületünk 145 ezeres kerület, tehát nagyon fontos, hogy sportlétesítményekkel bővüljünk, erősödjünk. Nagyon sokat tett a kormányzat a sport támogatásáért, népszerűsítéséért, ennek köszönhetően egyébként gyermekeink jóval nagyobb számban sportolnak, csak az öt látványcsapat sportágban mintegy 100 000-rel nőtt a sportoló gyermekek száma, az igazoltan sportoló gyermekek száma, a mindennapos testnevelés bevezetésével 606 000 gyermek sportol legalább a testnevelés órák alkalmával, és azt szeretnék, hogy minden gyermek tanuljon megúszni. Ehhez viszont úszodák kellenek, ezért óriási léptékű változások történtek az elmúlt időszakban is, és szeretnénk ezt a munkát tovább folytatni, és hát ez a tanúszoda pedig, hát én bízom benne, hogy a gyermekek nagyon mielőbb rendelkezésre fog állni, és minél több gyermek megtanulhat itt Újbudán is úszni majd.